Les photographies d'Esther Horváth, qui constituent la pièce maîtresse d'une nouvelle exposition à Budapest, en Hongrie, ont toutes été prises dans le village norvégien de Nyíalösund, considéré comme l'épicentre du réchauffement climatique. À travers ces clichés, la photographe veut démontrer que le changement climatique ne se produit pas du jour au lendemain. La recherche sur ses effets est complexe et demande de la patience. Et depuis les années 90, de plus en plus de femmes participent à ces travaux. Lehetsz egy érzékeny, törékeny nő, és mégis imádhatod a hideget, és mehetsz egy ilyen nagy kihívásokkal teli útra, élhetsz ilyen helyeken, mert ez teljesen független, hogy valaki nő vagy férfi, ez igazából attól függ, hogy szereted a hideget, vagy nem, szereted a jeget, vagy nem, ez csak ettől függ, és egy inspirációt szeretnék ezekkel a képekkel adni a fiatal generációnak, hogy talán láthatják önmagukat, hogy lehetek egy szakács, és dolgozhatok egy ilyen expedíción, lehetek egy kutató, lehetek egy diák, és hogy ezeket el lehet érni, hogyha az ember ezt szeretné. Le réchauffement climatique est souvent uniquement associé par le grand public à des chiffres, des dossiers et à des rapports. Mais à travers ces photographies, Esther Horváth veut montrer les êtres humains qui se cachent derrière toutes ces données scientifiques. Milyen kutatások zajlanak, mit nap, meg ahhoz, hogy megértsük a klímánknak a változását, ahhoz nagyon hosszú periódusokra van szükségünk. És ez a klímakutató és környezeti kutató falu, New Alisand, amiről a kiállítás szól, az 1963-ban alapult, és azóta zajlanak kutatások minden nap, kivétel nélkül. Esther Horváth a photographié 25 expéditions d'exploration dans l'Arctique depuis 2015. Son travail a été récompensé par le World Press Photo et le prix national géographique Wayfinder, entre autres. L'exposition photographique Étoiles nocturnes de l'Arctique est visible au Kappa Center de Budapest du 25 octobre au 31 janvier.